Köszöntöm kedves nézőinket! Önök a Kalocsa Televízió híradóját látják 2018. július 31-én este 7:30-tól. Család és karrier pont Kalocsán. Augusztustól várják az érdeklődőket. Autót, motort és biciklit szenteltek. Szent Kristófot, az utazók védőszentjét ünnepelték vasárnap. Közel 600 induló áll rajthoz szombaton. Hétvégén 8. alkalommal kerül megrendezésre a szelidító futás. Augusztus elején megnyitja kapuit városunkban is a Család és Karrierpont. A Kalocsa Kulturális Központ és Könyvtár égisze alatt működő intézmény számos képzéssel és szolgáltatással várja majd az érdeklődőket. Most még üresek az egykori klubétterem helyiségei, de a tervek szerint holnaptól, azaz augusztus 1-től tárt kapukkal várja majd az érdeklődőket. Itt 10 órás ügyfélszolgálat lesz. Délelőtt 10 órától este 8-ig. Folyamatosan szakemberekhez lehet fordulni. Milyen kérdéssel? Lehet fordulni foglalkoztatásbeli kérdésekkel, tehát munkát szeretne vállalni, életrajzot szeretne írni, segítsünk neki. Itt a szakmai vezető és a szakmai asszisztens ezzel a 10 óra alatt itt vannak természetesen egymást váltva. Ezen kívül kedden és pénteken a Szociális Központ, valamint a Járási Hivatal foglalkoztatási osztályának vezetőitől is lehet tanácsokat kérni az irodában. A másik pillér a gyerekklub. Tehát amikor akár kérdezni jön tanácsadásra, akár bármilyen képzésre jön az anyuka vagy az apuka, addig a gyerekre itt szakképzett óvónők nem csak hogy vigyáznak, hanem fejlesztenek is, hiszen rengeteg játékunk van, és ebben a gyerekklubban a gyereket addig úgymond itt lehet hagyni. A harmadik pillér pedig a képzések. Nagyon sokféle képzést kínálunk, szeptember 1-től indulnak a képzések. Így lesz angol és német nyelvi társalgó itt a Család és Karrierpontban kialakított oktatóteremben, illetve a tervek szerint az egészséges ételek készítését is elsajátíthatják majd az érdeklődők a helyszínen. Lesz jógánk, babamama tornánk, intim tornánk, és sok foglalkoztatással kapcsolatos tréning, illetve konferencia. Ezeket folyamatosan lesz egy honlapunk, ami még készülőben van, de a Facebook oldalunkon, aki lájkolja, az minden infót ott megkap. De ha valami hiányzik, nem sokára szórólap is elkészül a kínálatról, illetve nem sokára a rádió és a televízió is fogja ezeket a programokat mutatni. De ha ennek ellenére sem jut el valakihez, akkor én azt tanácsolom, hogy jöjjön be ide. Az előbb felsorolt képzések mindegyike ingyenes lesz, és nem csak a kalocsaiaknak, hanem a járás területén élők számára is. Vasárnap az utazók védőszentjét, azaz Szent Kristófot ünnepelték a kalocsai Szent István király templomban. A Szent Mise után a járművek megáldására is sor került. Alázattal kérjük, hogy áld meg, és oltalmazd minden eszétől ezeket a járműveket. Adj nekünk teljesen mindig jó utat és szerencsés érkezést. Állj ismerni Szent Angyalainak, és előtte kedves néltanút Szent Kristóf közbenjárására, őriz meg bennünket minden veszedelemtől, száraz földön, vízen, hogy amikor a földi élet útjai járunk, örvényei ösvényei megmaradnak, és szent akaratban teljesítve eljussunk egykor az örök hazánkba. A hétvégén a Szent István király templomban istentiszteletet tartottak, Szent Kristóf az utasok, vándorok, hajósok védőszentjének alkalmából, a népies vallásosság egyik legnépszerűbb alakjának, képét autósok és motorosok hordják magukkal. Ő az a szent, akinek létezését történelmileg nem lehet egyértelműen igazolni, mégis hatalmas tiszteletnek örvend. A legendák szerint a 3. században adta életét Krisztusért. A hatalmas Kristófot az a vágy fűtötte, hogy szolgálatait a leghatalmasabb úrnak felajánlja. Először egy király, majd az ördög szolgálatába szegődött, de megtudta, hogy ez fél a kereszt jelétől, így eljutott Krisztushoz. Megkeresztelkedett és felebaráti szolgálatként egy erős sodrású folyón vitte át az embereket. Egyszer egy gyermek segítséget kért, és Kristóf szívesen teljesítette kérését, hogy a vizen vigye át a túlpartra.
Először a kicsi, könnyű volt óriási vállai számára, ám ahogy a folyó közepe felé haladt, egyre nehezebb lett, mintha olmot cipelt volna. Már majdnem a víz alá került, de minden erejét összeszedve átért a túlpartra. Ekkor derült ki, hogy Krisztus vitte át a vállán, aki megajándékozta őt a vértanúság koszorújával. Szent Kristófot július 25-én ünnepli a katolikus egyház, és az ezt követő vasárnapon tartanak alkalmából szent misét. Ő érte tartottak július 29-én szertartást Kalocsán is, amit városunkban 2009 óta hoztak vissza. Az Isten tiszteletet követően Mészáros atya megáldotta a belvárosban felsorakozott közlekedési járműveket. A részvevők számából láthatólag városunkban is egyre nagyobb népszerűségnek örvend ez az ünnep. Mindenható Istennek, Atyának, Fiúnak, Szentléleknek áldása szálljon le rá, és maradjon rajta mindenkor. Az augusztus 20-ig tartó komplex ellenőrzés során új elemként az idei évben fokozottan ellenőrzik a tűzifa kiskereskedelmet és az egyes állatgyógyászati készítményeket is a Nébik munkatársai. Mint arról már korábban beszámoltunk, javában zajlik a Nébik hagyományos nyári ellenőrzés sorozata, amely az idei évben új elemekkel bővült, így például a szakemberek fokozottan ellenőrzik a tűzifa kiskereskedelmet is. Ennek a rövid szakmai neve EUTR ellenőrzés, ezt nem lehet elég korán elkezdeni, tehát már most a nyári szezonban elkezdjük a tűzifa kiskerelemhez tartozó előírások betartásának a vizsgálatát. Szeretnénk a vásárlókat megkárosító kereskedelmi gyakorlatot visszaszorítani, és ezzel is ezt a piacot is tisztítani. Az előbbieken túl a kutyák és macskák szívférgességének megelőzésére alkalmas állatgyógyászati készítmények is korcső alá kerültek az elmúlt hetekben. Mivel sajnos ez a fertőzés egyre nagyobb elterjedést mutat Magyarországon, és így ennek a ez ellen szolgáló készítményeknek, gyógyszereknek az ellenőrzése is meg fog történni ebben az időszakban. És bár nem újdonság, de fontos megemlíteni, hogy a nyári időszakban nagyobb figyelmet kapnak a különböző gyermek és ifjúsági táborok is. Itt most kiemelten a Nébik érzékszervi vizsgáló autójával is ki fogunk szállni a nagyobb táborok helyszínére, és ott a termékeknek, az előállított felszolgált ételeknek a minőségével, tehát az érzékszervi bírálatával is fogjuk bővíteni az ellenőrzés sorozatot. A több mint 10 éve tartó ellenőrzés sorozatnak a szakemberek szerint jelentős sikerei és érezhető pozitív eredményei vannak. Ismételten megrendezésre kerül városunkban a Gazdanap. Eddig Kistény adott otthont a rendezvénynek, most azonban a Messzesi Dunapartra invitálják az érdeklődőket. Neves vendégek érkeznek majd, ahol szakmai előadásokkal készülnek a szervezők. Színes sátrak alatt a szakmai kiállítók. A banki lehetőségeket, a technikai újdonságokat és az új járműveket, gépeket is megtekinthették közelebbről azok, akik kilátogattak tavaly Kistényre, a második alkalommal megrendezett Gazdanapra. Idén ismételten megszervezésre kerül a rendezvény, azonban most új helyszínen, a Messzesi Dunapartra várják majd a gazdákat. Ugye eddig kétféle programot rendeztünk itt Kalocsán, illetve a környékén. Voltak konkrétan szakmai programjaink, meg volt gazdatalálkozók, ahol próbáltunk a gazdákra, illetve a gazdák családjaira gondolni, olyan programot kialakítani. Most ez a kettőnek a vegyítése lenne. Első körben a nagy meglévő ügyfeleinknek a megvendégeléséről szólna ez a rendezvény, tehát a gazdákat várunk erre a rendezvényre, a szeptember 14-i rendezvényre, és őket szeretnénk kiszolgálni, megvendégelni. Több vendég kiállító is lesz várhatóan, ez még kidolgozás alatt van, de gépgyártó cég, finanszírozó cég már úgy mondom, hogy biztosan jelen lesz. Mely mellett neves, illusztris vendégek is érkeznek majd. Többen már vissza is jeleztek, hogy biztosan részt vesznek a szeptember 14-én megrendezésre kerülő rendezvényen. Nagy István agrárminiszter elfogadta a meghívást, Font Sándor, ugye a térségnek az országgyűlési képviselő, ugye a mezőgazdasági bizottságnak az elnöke, Gyurica Csaba, NAIK főigazgató, Mékuti Tibor, a tejtermékeknek az elnöke, mind-mind fog egy prezentációt, előadást tartani a gazdáink számára. A rendezvény fő témája a precíziós gazdálkodás és a drónos növényvédelem lesz, így ezekben a témákban szólnak majd a szakmai előadások.
Az eseményre elsősorban a gazdákat várják, így belépő díj nem, viszont előzetes regisztráció biztosan lesz. A meglévő ügyfeleknek, illetve meghívott ügyfeleknek szánjuk ezt a rendezvényt, őket szeretnénk megvendégelni. Belépő díj nem lesz, de le lesz korlátozva a résztvevőknek a száma. Előregisztrációra biztos, hogy szükség lesz itt az irodában, telefonon vagy egy internetes felületen. Tehát mindenképpen ügyfeleink, illetve meghívott ügyfelek tudnak részt venni ezen a rendezvényen. A harmadik kalocsai gazdanapra szeptember 14-én várják az érdeklődőket. A kalocsai roma kultúra napjára hívják a vendégeket a roma nemzetiségi önkormányzat dolgozói. Gyermek, kulturális, nézzen is programokkal is készülnek. Idén már negyedik alkalommal rendezi meg a roma nemzetiségi önkormányzat a kalocsai roma kultúra napját, mely egy pályázat útján valósulhat meg. Idén 350 ezer forintot biztosított rá az EMET. Nagyon színes programokkal készülünk, talán ez most egy igen kimondottan a kultúráról fog szólni, szinte csak roma fellépők lesznek. Lesz példakép bemutatása. Ez egy kötelező pályázati elem. Most Burai Béla, a Bács-Kiskun megyei cigány önkormányzat kulturális bizottságának elnökével fog beszélgetni, dr. Magoné Teod Gyöngyi, a Kalocsai Kulturális Központ igazgatója. Ám a programok sokasága közt lesznek még táncbemutatók, hagyományos cigány ételek főzése, verselőadások, de még ezzel sem ért véget a sor. Föllépnek majd a kalocsai hagyományőrzők, illetve Rafael Duo szabadszállásról, sztárvendényként pedig az ismert cigány énekesnő Leila fogja szórakoztatni a közönséget. De ezen kívül terveztünk gyermekprogramokat, ezekben a Magyar Máltai Szeretetszolgálat kalocsai csoportja fog segítséget nyújtani. Arcfestés, színezés, ugrálóvár és különböző vetélkedők várják majd a gyerekeket. Az évek folyamán, bár több tíz éves hagyománya még nincs a rendezvénynek, mindig sok érdeklődőt vonzott ez az esemény. Tapasztalatunk szerint hát az első az még ott körülbelül 200-an voltak, második, harmadiknál már 300-an. Most úgy gondoljuk, úgy készülünk az étellel is, hogy egy 4-500 ember lesz, de valószínűleg miután meg tudtunk hívni egy ismertebb énekesnőt, hát körülbelül azt számoljuk, hogy 800 ezer ember lesz itt hátul majd az udvaron. Tehát várnak mindenkit. Augusztus 3-án egészen délután 3 órától a 4. kalocsai roma kultúra napjára, ahol a megannyi színes program között biztosan mindenki megtalálja majd a kedvére valót. 4, 11, 22, 33. Ezek nem lottószámok, hanem a távok, amiket a szelídító futáson meg lehet tenni szombaton. Közel 600-an már neveztek. Nem hallom. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, gyerünk! Megtetszett neki szombaton. Néhány éve így indultak el a 22 kilométeresek. Most a 11 kilométeres távon neveztek a legtöbben. Eddig mindig ugyan a 11 kilométer volt mindig a legnépszerűbb, ez most is így van, viszont a két hosszú táv rovására mondhatnám, de én körülünk neki, hogy a 4 kilométerre rengetegen jelentkeztek, tehát 200 fő előnevező van a 4 kilométeres távra, a 11 kilométerre 267 fő, a 22 kilométerre 99, a három körösre pedig 69 fő nevezett elő. Nyilván ez még változik, nagyon sokat nem, nyilván az előnevezőkből lesz, aki lemorzsolódik, de helyszínre is várunk még nevezőket. Vasárnap volt az utolsó nagy szemle a futás előtt. Most is jelezték már, hogy a hivatalos frissítő pontokon túl a nyaraló tulajdonosok is készülnek vízzel, locsolással. Körbejártuk utoljára Szelidet, hát megmondom, hogy a terep, de vannak izgalmas részek, tehát ilyen kis szelidek alakultak ki a tó körül. De nem kell tőle tartani, mert az előjelzések szerint jó idő lesz, lehet, hogy szárad fel benne, de ha nem, akkor lesz egy kis két évvel ezelőtti dagunya feelingje a futásnak. Nem csak meleg lesz, hanem lesz kis sár is, de azt gondolom, ettől nem kell félni, új cipőt felavatni, a legjobb terep lesz. Jótékonysági futás is lesz. Iváncsics Zsolt, a Magyar Forrest Gump egy 6 gyerekes családért tolja a híres bevásárlókocsiját. Nevelőszülős gyerekeknek fog gyűjteni. Ugye nevelőszülőkről tudnunk kell, hogy intézetben felnövő vagy családban nem kellő gyerekeket vesznek magukhoz, és családi körülmények között nevelik őket.
és így szerintünk sokkal jobb nekik mindegy intézeti falak között, és őnekik fogunk gyűjteni, nem csak most már odáig jutott a dolog, hogy nem csak ennek az egy konkrét családnak, hanem ami ide nem fog kelleni, az szét lesz osztva, keresünk több családot, erre ígéretet kaptunk a megyei és országos gyámügytől is. Ha a futás mellett segíteni is szeretne egy-egy induló, a tartós élelmiszereken és ruhaneműkön túl, akár egy görkorcsolyát, biciklit, háztartási eszközt is adományozhat. Az első táv rajtja 10 órakor lesz. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, friss hírekkel és híradónkkal holnap is jelentkezünk. Műsorainkat addig is nyomon követhetik weboldalunkon, a kalocsatv.hu-n. További szép estét és kellemes tévézést kívánok, viszontlátásra!